Üdvözöllek! Ma egy olyan témába ásunk bele, ami, mindenkit foglalkoztat. A lélek. De most felejts el mindent, amit a vallásról vagy a pszichológiáról tanultál. Az általad küldött források ugyanis valami egészen mást állítanak. Egy kőkemény, szinte már mérnöki megközelítést. Szóval a kérdés, amit ma körbejárunk, a következő. Mi lenne, ha a lelked nem egy megfoghatatlan érzés lenne, hanem egy konkrét fizikai alkatrész, mint egy hardware a gépedben? Pontosan. Ez a modell, amit leírnak, a lelket egy létező, anyagi részecskénket kezeli. Konkrét mérete van, helye, funkciója. Tényleg olyan, mintha egy szuperfejlett technológia használati utasítóját olvasnánk. Csak épp saját magunkhoz. Ma megpróbáljuk közösen feltérképezni ezt a gépet. Oké, ez nagyon izgalmasan hangzik, vágjunk is bele. Tehát az alapfelvetés, a lélek a hardware, a szellem pedig a szoftver, ami rajta fut. Ez egy erős kezdés. De ha ez egy fizikai részecske, egy hardware, akkor az első logikus kérdésem hol van? Van konkrét címe a testemben? És pont ez az egyik legprecízebb állítása a modellnek. Azt mondják, a lélek egy valóságos dolog. Csak a rezgése sokkal finomabb, mint a testünké. És a mérete? Megdöbbentően apró. 1-4 mikron. Várj, az mekkora? Mint egy porszem. Pontosan, mint egy porszem. És igen, van egy konkrét otthona is. A fővezérlőpult a fej közepén, a talamusz nevű agyi régióban van. Innen kapcsolódik a testhez 16 fő kimeneten, vagyis mondjuk úgy csatornán keresztül. 16 csatorna. Ez már önmagában is olyan, mint egy hangkeverő pult. De várj! A legtöbb ember, ha mély érzelmekről van szó, a szívére teszi a kezét. A szerelmet, a fájdalmat. Mindent ott érzünk a legerősebben. Ezzel mit kezd a modell, ha a központ az agyban van? Nagyszerű kérdés, és a modell erre is ad egy nagyon logikusnak tűnő választ. Bár a fő központ a fejben van, a léleknek van egy másodlagos, energetikai fókuszpontja is. Egyfajta kivetülése. Hol? A szívben. Pontosan a színuszcsomónál, ami a szívritmusért felelős. A források szerint ez a pont felel az életenergia, a chi áramlásáért. Ezért van az, hogy az érzelmi állapotunk azonnal hat a szíverésünkre, és ezért érezzük az érzelmeket fizikailag a mellkasunkban. Szóval az, hogy fáj a szívem, a modell szerint nem csak egy költői kép. Hanem egy konkrét bioenergetikai esemény. Pontosan. Rendben, ez kezdi összerakni a képet. Tehát van egy porszem méretű központunk az agyban, és egy energetikai kivetülése a szívben. Ha maradunk a hardware hasonlatnál, mi a feladata? Mire jó ez az alkatrész? A források egy utazó pendrive hasonlattal élnek, ami zseniális. Az a hasonlat tökéletesen megragadja a lényeget. Az elsődleges és legfontosabb funkciója az információtárolás, de a kapacitása az szinte felfoghatatlan. Mennyire? Azt állítják, egyetlen emberi lélek képes eltárolni, figyelj! Körülbelül 5400 egyenként 120 évig tartó emberi élet teljes emlékanyagát. Álljunk meg egy szóra. 5400. 5400. Ez abszurdnak hangzik. Az összes érzés, gondolat, a levegő illata egy nyári délután, mindez hogyan fér el egy porszemben? Mivel magyarázzák ezt? Itt jön a képbe a modell egyik legérdekesebb része. A lélek nem úgy tárol, mint a mi számítógépeink, nem bitekben és bájtokban. Hanem? Kája tartalmazza az egész képet. A lélek ehhez hasonlóan nagyon magas frekvenciájú rezgés minták formájában rögzít mindent. Képet, hangot, szagot, érzést, mindent. És van még egy csavar. Az információ úgynevezett repülési időben van. Repülési idő, ez mit jelent a gyakorlatban? Hát képzeld el, hogy ahelyett, hogy egy fájlt lementenél egy merev lemezre, ahol az passzívan ül, inkább átalakítanád egy apró papírrepülővé, ami egy zárt szobában folyamatosan körbe-körbe repül. Soha nem száll le? Soha. Így soha nem porosodik, nem kopik meg. A lélekben is így kering az információ a belső cellákban. Állandó mozgásban van. Ezért van az, hogy az emlékek sosem vesznek el, vagy sérülnek meg. Tökéletesen megmaradnak. Ez lenyűgöző. És a források a belső szerkezetét is részletezik egy cseresznye modell segítségével. Ezt fejtsük ki. Igen, ez egy nagyon szemléletes analógia. Képzel el egy cseresznyét.
A gyümölcs puha húsa az felel meg a lélekcelláknak. Ez a felhasználói terület, a RAM, ahova a jelenlegi életet tapasztalatai íródnak. Ez a rész módosítható. Oké. És a mag? A cseresznye kemény magja a tudatalatti. A védett isteni rész. A lényeged eszenciája. Ez egy tökéletes írásvédett biztonsági mentés rólad. A legtisztább mintáddal. Ehhez a tudatos elméddel nem félsz hozzá. És ez a rész soha nem felejt. Tehát van egy részünk, egy tökéletes biztonsági mentés önmagunkról, amihez hozzá sem férünk. Ez egyszerre megnyugtató, és És egy kicsit frusztráló is, persze. Az egészet pedig egy védő héj veszi körül, ami megóvja a rendszert. Oké, tehát a lélek egy elképesztő kapacitású, holografikus adattároló. De hogy csak ennyi lenne, akkor is csak egy passzív megfigyelő, egy mindent rögzítő kamera. Viszont a források ennél sokkal tovább mennek, és valami egészen meredeket állítanak. Azt, hogy a lélek építi a testet, nem fordítva. Pontosan, és ezzel el is érkeztünk a modell talán legfontosabb sarokkövéhez, a léthologram koncepciójához. A leírás szerint a lélek nem csak egy adattároló, hanem egy aktív teremtő is. Van egy saját belső energiaforrása. Egy saját energiaforrása. Igen, a források időforrásnak nevezik. Hoppá, itt álljunk meg. Időforrás. Ez meg mit jelent? Azt akarják mondani, hogy ez a részecske a saját idejét generálja? Nem egészen, inkább úgy kell elképzelni, mint egy önfenntartó belső erőművet, ami folyamatosan energiát termel, függetlenül a test biokémiától. És ez az energia az, ami lehetővé teszi, hogy a lélek kivetítsen maga köré egy dinamikus háromdimenziós tervrajzot a testről. Egy holografikus tervrajzot, mint a sci-fi filmekben, amikor megjelenik a levegőben egy űrhajó képe? Pontosan. A források ezt tanácsadó térnek nevezik. Ez egy láthatatlan, de nagyon is valóságos háromdimenziós erőtér. Egy öntőforma. És a sejtjeink ebben nőnek bele. Úgy képzeld el, mint amikor vasreszeléket szórsz egy papírra, ami alatt egy mágnes van. A reszelék azonnal felveszi a mágneses erőtér formáját. A sejtjeid ugyanígy tudják, hová kell menniük, mert a lélek által fenntartott erőtér oda vezeti őket. Ebben a modellben a lélek egyszerre az építész, a tervrajz és az építészvezető is. Ez egy hatalmas gondolati ugrás. Mert ha ez igaz, az teljesen felborít mindent, amit a biológiából tudunk. És felvet egy óriási kérdést, ami biztosan benned, kedves hallgatóban is megfogalmazódott. Mi a helyzet a DNS-sel? Nekünk azt tanítják, hogy a DNS a nagy tervrajz. A modell szerint ez nem egy vagy-vagy kérdés, inkább egy félreértés a szerepekkel kapcsolatban. A lélek a főépítész, ő hozza a nagy átfogó tervet. A DNS pedig, hát ő a magasan képzett kivitelező csapat és az alapanyagjegyzék. Tehát a lélek hozza a tervet, a DNS pedig megépíti. Pontosan. A lélek hozza a tervet, hogy te ember legyél, és ne egy tölgyfa, a DNS pedig a fizikai síkon segít ezt a tervet végrehajtani a szüleitől kapott genetikai örökségből. Oké, ez egy jó hasonlat. De hogyan kommunikál az építész a kivitelezővel? Mi a mechanizmus a kettő között? A források szerint a DNS sokkal több, mint egy kémiai lánc. Úgy írják le, mint egy rendkívül komplex, spirális antennárt. A DNS dupla hélix szerkezete felerősíti és rendezi a rezgéseket, és létrehoz egy saját hullámteret maga körül. Ezt nevezik morfogenetikai mezőnek. És ez a mező veszi az adást? Ez a mező az, ami képes venni a lélek holografikus utasításait és lefordítani azokat a fizikai test nyelvére. Létrehoz egy energiarácsot, amibe az atomok belerendeződnek. Tehát a DNS nem a tervrajz, hanem a vevőkészülék, ami olvassa a tervrajzot? A legjobb hasonlat, amit a források adnak, a régi analóg fotózásé. A lélek által kivetített léthologram, a fény, a kép, amit le akarsz fotózni. És a DNS? A DNS pedig a rendkívül érzékeny fotópapír. A papír nem találja ki a képet, de nélküle a kép láthatatlan maradna. A DNS rögzíti és előhívja a lélek által sugárzott képet. Van 4-es számmal. Ez miért fontos?
Igen, és ez rámutat a modell belső logikájára. A DNS-ünkben 64 lehetséges kodon, vagyis genetikai szó van. A források szerint ez nem véletlen, ez egy univerzális törvényszerűség leképeződése, ami megfelel például a G-King 64 hexagramjának is. És ezek a kodonok. Azt állítják, ezek kapcsolóként működnek a DNS-ünkben. És most jön a lényeg. Az átlagember ebből a 64 kapcsolóból csupán körülbelül 20-at használ aktívan. Várjunk csak, ezt most emésszük meg. Azt mondod, a források szerint a genetikai potenciálunknak csak 1/3 használjuk? Valami olyasmi. A többi alvó állapotban van. És mi kapcsolja be a többit? Egy szoftverfrissítés? Hát, a szoftver mi magunk vagyunk. Az igazi döbbenet az, hogy a modell szerint ezeket a kapcsolókat az érzelmeink képesek kibekapcsolgatni. Az érzelmeink? Komolyan? A hosszantartó, magas rezgésű érzelmek, mint a szeretet, a hála, az öröm, képesek aktiválni ezeket az alvó kodonokat. Az elmélet szerint, ha mind a 64 kapcsoló aktív lenne, az egy olyan sejtregenerációs folyamatot indítana be, ami tulajdonképpen megállítja a sejtöregedést. Vagyis a biológiai halhatatlansághoz vezetne. Vagy legalábbis egy radikálisan meghosszabbított egészséges élethez. Igen. Tehát ezek a források azt állítják, hogy az érzelmeink nem csak hangulatok, hanem konkrét biokémiai parancsok, amelyek képesek a saját hardverünket felülírni. Ez a legerősebb állítás mind közül. Pontosan. Az érzelem itt nem egy melléktermék, hanem a legfőbb vezérlő eszköz a lélek és a test között. Húha! Szóval, foglaljuk össze. Elindultunk onnan, hogy a lélek egy hardware, egy porszemméretű adattároló, és eljutottunk odáig, hogy ez a hardware a saját valóságunk fő építésze, ami a DNS-t használ antennaként, és amit az érzelmeinkkel programozhatunk. Ez messze több, mint egy egyszerű spirituális metafora. Ez egy teljes perspektívaváltás. Ahelyett, hogy úgy tekintenél magadra, mint egy testre, akinek van lelke, ez a modell azt sugallja, hogy te egy lélek vagy, ami működtet egy testet. Egy 16 csatornás holografikus szuperszámítógép, ami a saját biológiai interfészét építi fel. Igen. Azért, hogy megtapasztalhassa az életet ebben a dimenzióban. És van itt még egy utolsó gondolat, ami mindent még élesebb fénybe helyez. Említik, hogy a halál után van egyfajta mondjuk így kiértékelési folyamat, ahol az átélt élményeinket összevetik a lélek magjában tárolt tökéletes, eredeti mintával. Ez egy utolsó kérdést hagy nekünk, amin elgondolkodhatsz. Ha az életed minden egyes pillanatát, minden gondolatodat tökéletes minőségben rögzítik, és egyszer össze fogják hasonlítani önmagad legtisztább tervrajzával, te milyen élményeket választasz, hogy felírja saját, halhatatlan merevlemezedre a mai napon?